Üdv! A mai videónk főszereplője a kézenállás lesz. Én nem mondom, hogy a kézenállás az alapvető mozgásaink repertoárjában kell, hogy legyen. Tény, hogy semmire nem jó, senki nem szokott kézenállva kávézni, de attól még szerintem egy nagyon jó mozgásos projekt, és mint olyan azt gondolom, hogy nem is annyira a cél, hanem inkább az út a fontos. Jaj, de bölcs vagyok. Úgyhogy nézzük is meg, hogy tudjuk teljesen kezdőként elsajátítani a kézenállást otthon mindenféle eszköz nélkül. A kézenállás 3 kulcspontja a csuklóink állapota és az azon való balanszírozás, a vállunk szöge és a törzsünk kontrollálása. A törzserő megszerzéséhez nagyon jó feladatok a bölcső és a plank, amelyeket majd a videó végén linkelek nektek. A következő nagyon fontos kérdés, hogy a vállunk elbír-e minket, erre fogok mutatni nektek egy nagyon egyszerű rutint. Az utolsó pedig a csuklónkon való balanszírozás, ami sajnos gyakorlást igényel, nem nagyon lehet csak úgy megtanulgatni, csinálni kell, és így leszünk benne egyre jobbak. Első nagyon fontos dolog, hogy kell egy stabil, biztonságos hely. Olyan helyet keres, amiről le tud csúszni előre és oldalra is, ez azt jelenti, hogy ne legyen sem melletted, sem mögötted semmi, és a fal vagy az ajtó, aminek nekidőlsz, legyen stabil és bírjon el. És a macskát se rakd a mikróba. Én ezt a falat fogom most itt használni, el fogok innen pakolni. A törzsünk ereje azért lesz fontos, mert amikor fejjel lefele tótágast vagyunk, akkor az egész alsó testünk dili-dölizni fog, és ezt az egészet majd a hasunk és a hátunk izmaiból kell megtartanunk, illetve a tenyerünkön kell majd egyensúlyozni, és mindezt a vállunkkal kell itt-ott korrigálni. Most kicsit bonyolultnak tűnik, úgyhogy szedjük is szét 3 felé. Először is nézzük, hogy a csuklónkat hogy tudjuk felkészíteni erre a terhelésre. Mivel egész súlyunkkal rá fogunk majd terhelni a tenyereinkre, ezért érdemes egy kicsit szoktatni őket hozzá. Azt kell megértenünk, hogy a csuklónk elég sérülékeny, itt van egy gyakorlatilag félgömb alakú izület, ami nem annyira szereti, hogyha nagyon ráterhelünk, de hozzá tudjuk szoktatni. Nagyon fontos, hogy a csuklónk akkor tud jól működni, hogyha eléggé át van melegítve és át van kenve. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy elkezdjük mozgatni, és ilyenkor a testünk automatikusan egy szinoviális folyadék nevű váladékot kezd el termelni, jó, talán nem váladék, és ezzel kenni ki az izületeinket. Ez olyan, mint a gépzsír a gépeknél. Ez akadályozza meg azt, hogyha az izület nagyobb terhelést kap, akkor ne csiszolják egymást a felületek szét, és ne legyen porszkopásunk belőle. A legegyszerűbb gyakorlatok ehhez a csuklókörzések, a billentések, a feszítések, és hogyha ezekkel már szépen átkentük a csuklónkat, akkor lehet egy kicsit terhelni is a csuklót. Letámasztjuk a kezeinket, és hintázunk rajta előre-hátra, 5-5-5-5, jobbra-balra, kicsit megemelkedünk így a tenyerünknek a középvonaláig, vagy az ujjak végére. Lényeg az, hogy azt érezzük, hogy az alkarunk és a csuklóink rendesen átmelegedtek. Ez persze még kevés lesz ahhoz, hogy tökéletes eredményt érjünk el, de elsőre nem rossz. Mindig csak bemelegített izületekkel kezdjünk el ilyen feladatok elvégzéséhez. A második feladatunk az lesz, hogy megtanuljunk a csuklónkon majd egyensúlyozni. Ez sajnos csak idővel fog jól menni, de van több technika is arra, hogy a kezünket hogyan helyezzük a talajra. Az egyik technika az, hogyha teljesen lapos tenyereket használunk, és így az előre-hátra dőlésből az ujjainkat a talajba nyomva tudunk egy kicsit visszafele venni. A másik technika az, hogyha felhúzzuk az ujjainkat, és csak az ujjbegyeinkkel támaszkodunk a talajra, ezzel úgymond egy hidat képezve a tenyérgyök és az ujjak között, és így egy kicsit könnyebbé téve azt, hogyha elbillenünk előre, vissza tudjuk nyomni majd a tömegünket. A harmadik technika pedig a kettő között van, ilyenkor nem egy híd alakot formálunk az ujjainkkal, hanem megpróbáljuk egy kicsit megfeszíteni őket, és így egy picit tört vonalba terhelünk a talajra az ujjainkkal, és így toljuk vissza. Mind a 3 technika helyes, neked kell majd rájönnöd, hogy neked melyik működik. A következő kulcspont a vállunk lesz. Akkor azt mondjuk, hogy egy kézenállás vállszöges, az azt jelenti, hogy amikor a 2 karomat a fejem fölé emelem, akkor ez a szög sajnos nem 180 fok, hanem kevesebb. Na most, hogyha így fogok ráállni, akkor nyilván a hasi irányba vissza fog billenni az egész, mert nem tudom a tömegemet a kezem fölé pakolni. Tehát a feladatunk ennek a szögnek a nyitása. Erre a legegyszerűbb természetesen az, hogyha megpróbáljuk a karjainkat minél hátrébb lögdösni. Ez a legkönnyebb feladat. Azoknak, akiknek egyébként ez nem túl feszes, ami azt jelenti, hogy ki tudja nyújtani a füle mellé a karját, valószínűleg nem is lesz vele semmi gondja. De ha annyira feszes, hogy az emelésekkel nem tudunk eljutni a függőleges pozícióba, akkor kénytelenek leszünk nyújtani rajta egy kicsit. Ehhez segítségül hívunk egy falfelületet, rátámaszkodunk a 2 karunkkal, és megpróbáljuk a felső testünket minél jobban beleengedni. Ha ki tudunk kukucskálni a karunk alatt, akkor jó. Ha nem, akkor kevésbé. Ezt addig ismételgetjük, amíg nem megy el a fülünkig a karunk. Igazából, amíg ez nem megy, én nem állnék neki a kézenállásnak, de persze álmodni lehet.
Törzserősítő gyakorlatnak még mindig a bölcső és a plank a legjobb alternatíva, nyilván vannak speciális gyakorlatok is, de azt majd később, és nem ebben a videóban. A következő feladatunk az lesz, hogy megerősítsük a vállainkat annyira, hogy elbírják a tömegünket. Amíg nem tudunk fekvőtámaszozni, én azt javasolnám, hogy ne álljunk neki a kézenállásnak, mert így az egész tömegünket el kell, hogy bírjuk. Ha nem akarjuk a fekvőtámasszal untatni magunkat, hanem csak a kézenállás érdekel, akkor a következő lesz a dolgunk. Először is támaszkodjunk meg, 4 kézláb, és kezdjünk el előre-hátra dölöngélni a karunkon. Ha ez is megy, akkor emeljük meg a fenekünket, és billentsük előre a súlypontunkat, majd a vállainkat használva toljuk magunkat vissza ebbe a helyzetbe. Hogyha ebből tudunk legalább 20-at csinálni különösebb megerőltetés nélkül, akkor az előre billenést követően próbáljuk meg az egyik lábunkat fölemelni, majd visszahelyezni a talajra és visszabillenni. Hogyha a térthajlításos verzióból tudunk csinálni már 10-et, akkor megpróbáljuk azt, hogy előre dőlünk, és fölfelé kiszúrjuk a lábunkat, majd visszabillenünk. Előre billen, fölfele kiszúr, és vissza. Ha ezen feladatokból meg tudunk csinálni legalább 5-10 előrebillenést, akkor léphetünk egyre följebb benne. Itt szoktuk javasolni, hogy kezdjük el a fejenállást is megtanulni, majd lesz arról is egy másik videó. Én azt javasolnám, hogy próbáld meg megtanulni a fejenállást, mert hogyha az megy, akkor valószínűleg a kézenállásnál sem lesz problémád azzal, hogy fejjel lefele kell lenned. A következő az lesz, hogy a falhoz megyünk, és megpróbáljuk a lábainkat föltenni a falra, és 90 fokot tartani a csípőnkkel. Beülünk a falhoz, megnézzük, hogy meddig ér a lábunk, és arra a pontra fogjuk letenni a tenyereinket. Ha megvan ez a távolság, akkor fölteszem az egyik, majd a másik lábamat a falra, és egy kicsit nekitolom magam. És kipróbálom, hogy tudom-e itt tartani. Hogyha ez a tartás megy 10 másodpercig, akkor szépen lassan, fokozatosan föl lehet lépkedni, lépésről lépésre, nagyjából úgy, hogy egy talphoz hosszúságot lépünk följebb minden alkalommal, amikor megpróbáljuk. Minden nap lehet próbálkozni vele, azért ez nem annyira megerőltető. Nyilván, hogyha ez az első ilyen típusú mozgás, amit csinálsz, akkor lehet, hogy érdemes egy-egy napot kihagyni, hogy pihenni tudjál. És itt jön a következő probléma, hogy beesik a törzsünk. Na, hogy ezt kiküszöböljük, rá kell éreznünk arra, hogy tudjuk fejjel lefele a medenceinket mozgatni előre-hátra. És ez a gyakorlat pontosan erre hivatott. Kipucsítok, behúzom a hasam. Kipucsítok, behúzom a hasam. Mert hogy fejenállás közben, hogyha nagyon banán alakúak leszünk, akkor a derekunk extrém terhelést kap, ami hosszú távon sajnos nem kifizetődő, ezt nem szeretnék. Úgyhogy ezt elkerülendő, jól erősítsük meg a hasfalunkat előtte. Hogyha már tudunk a falon állni legalább 30 másodpercig anélkül, hogy elkezdene remegni a vállunk, akkor megpróbálhatjuk a fellendülést. A fellendülésnek is több stációja van, én ezeket most megint csak átugrom, majd a részletes hosszabb videóban lesz erről szó. Most annyi lesz a feladatunk, hogy egy mozdulattal fellendüljünk a falra. Erre több variáció is létezik, lehet indítani állásból is a folyamatot. Ehhez kinyújtom mind a két karomat teljesen átfeszített könnyekkel, veszek egy nagy lendületet, leteszem a kezem, és a talajon lévő lábammal egy iciri-picirit ugrok, és a nyújtott lábammal pedig veszek egy lendületet, és megpróbálok egészen a falig föllendülni. Ilyenkor nem szabad megijedni, soha ne próbáljatok meg úgy kijönni a kézenállásból, hogy össze-vissza már, hogy megpróbálsz kigabajodni. A legegyszerűbb az az, hogyha visszalendülsz ugyanarra, amerről jöttél, vagy esetleg leteszed a fejedet fejenállásba. Hogyha a lendülés túl veszélyesnek vagy extrémnek tűnik, akkor megpróbálhatod úgy, hogy először leteszed a kezedet nagyjából egy tenyérnyi távolságra a faltól, és úgy lendülsz föl, hogy az egyik lábaddal, ami általában a domináns láb lendítesz, a másik lábbal pedig rúgsz a talajra. Ehhez ez a gyakorlat nagyon jó segítség lesz. Egyre bátrabb leszel, egyre nagyobbat lendülsz, és a végén azt veszed észre, hogy hoppá, sikerült is. Ha sikerült is felmenni háttal a falnak, akkor jön a következő buktató, mert hogy itt is tudunk egy ilyen banán hátat csinálni, ezt elkerülendő, megpróbáljuk a derekunkat a falhoz tolni. Tehát már fent vagyok, és ezen a pozícióban megpróbálok rálapulni a falra háttal, majd visszajönni kis banánba. Ha nagyon messze vagyok a faltól, akkor sajnos le kell jönni, vagy ha már tudsz, akkor közelebb lépsz, és újra kezded. Nekitolom a derekamat, kijövök banánba. Nekitolom a derekam, kijövök banánba. Hogyha már ezzel is megbékéltünk, akkor a következő az lesz, hogy elkezdünk ollózni. Egyszer az egyik, egyszer a másik lábunkat elvesszük a faltól, közben figyelünk arra, hogy a karjaink végig nyújtva legyenek, a vállainkat toljuk el magunktól messzire, és néha-néha azért próbáljuk meg megérezni a tenyerünkbe a súlyunkat, és az ujjunkkal próbáljuk meg balanszálni magunkat. Minél hosszabb időt tudunk eltölteni majd itt a két olló között, anélkül, hogy támaszkodnánk, annál ügyesebbé válik a tenyerünk.
És ha ez is sikerült, akkor jöhet a kézenállás csak úgy magától. Lehet itt kérni segítséget valakitől, hogy jöjjön és fogjon meg, de most én egyedül vagyok itthon. Lehet úgy is csinálni, hogy a faltól egy picit messzebbre lendülök föl, úgy, hogy a sípcsontom hosszúságát kimérem a faltól, és így, ha felendülök és behajlítom a térdemet, akkor az megtámaszt engem a falon. Vagy ha nagyon bátor vagy, akkor megcsinálod úgy, hogy biztonsági háló nélkül, és csak fellendülsz. Én itt most nem fogok belemenni a biztonsági előírásekbe, de mindenkinek azt javaslom, hogy inkább a falnál csináljon sokat, és majd ha biztos magában, akkor próbálja meg asszisztációval, vagy valamilyen puha felületre, hogy ki tudjál belőle gurulni vagy fordulni. Ez a videó most nem erről szól, de majd lesz arról is videó. Hogyha már biztosak vagyunk a dolgunkban, akkor ugyanezzel a mozgással föltesszük a két karunkat, tartólábról lendülünk, kicsit fogunk nyomni, és megpróbáljuk megtalálni a balanszpontunkat, és úgy maradni. Nekem sem mindig jön össze. Másik variáció, hogy a két tenyeremet leteszem, és nem állásból indítom, hanem csak picit föllökök, és úgy maradok. Van, aki szerint az a jó, hogyha a fejeddel előrefele nézel, van, aki pedig szeret lenézni a talajra. Mind a kettő jó megoldás, ezt majd te eldöntöd, hogy neked melyik a tuti. A kézenállás önmagában szerintem tök menő, érdemes megtanulni, mert rengeteg olyan dologgal találkozom majd az elsajátítása közben, ami később tükröt mutat arról, hogy milyen állapotban van a tested.